Ebben a 7 részes sorozatban megtanulhatod, hogyan ültess egy csokroskertet össze. Ma az őszi ültetésű hagymás virágokról lesz szó. Ezek közül 5-öt emelnék ki most számotokra, ami szerintem a legfontosabb egy csokroskertben. Az első a tulipánok. Egy csokroskertben máshogy ültetjük a tulipánt, mint a díszkertbe. Itt a mennyiség a fontos, ezért azt javaslom nektek, hogy várjátok meg a leárazásokat, és nagy tételbe vegyetek minél olcsóbban, amit majd nem sajnáltok levágni. Illetve itt számítani kell rá, hogy ez minden évben egy tétel a virágos kertben, mert sajnos a mai tulipánhagymáknak már csak a 30%-a tér vissza a következő évre. A második legfontosabb csokros virág a nárcisz. Ebből a tehetvirágú dupla fajták tartanak sokáig a vázában. A harmadik az ázsiai boglárka. Ennél nagyon fontos, hogy októberben kell elültetni a kis gumókat, és amikor -6 alatti fagy van télen, csak akkor kell letakarni egy kis fátyolfóliával. A negyedik a koronás szellőrózsa, amik már áprilisban virágoznak, és szintén ugyanaz vonatkozik rájuk, mint a boglárkákra, hogy -6 alatti fagy esetén érdemes letakarni őket. És az 5. virág, amit ajánlok a csokroskertbe, ami önmagában nem annyira szép, viszont nagyon fontos kiegészítő eleme a csokrainknak, azok a díszhagymák. Mindegyikre vonatkozik, hogy minél több fajta van ültetve a kertbe, annál tovább elnyúlhat a virágzás. Az adritáncolóvirágai.hu oldalon a webshopomban már az általam letesztelt, kedvenc, kipróbált fajtákat találhatjátok. Kövess be, mert holnap folytatjuk!